hiszen Szolga Ferenc maga a magyarországi barlangkutatás egyik legkiemelkedőbb alakja. A barlangkutató csoport 1961-ben alakult meg az akkori székesfehérvári gép- és híradásipari technikum tanulóiból. Szolga Ferenc is alapító tag. 1975-től kezdődően majd másfél évtizeden át a Kincsesbányai Művelődési Ház természettudományos szakköreként működött, önálló társadalmi szervezetként való bejegyzéséig. A csoport 1962-ben jutott el a Tési-fennsíkra, amelynek kutatásával további tevékenysége elválaszthatatlanul összefonódott és kiteljesedett. Kezdetben a fennsík területén mindössze 2 kisebb barlangot tartottak nyilván, ma a módszeres feltáró tevékenység eredményeképpen fél száznál több barlangot ismerünk. Ezek összes hosszúsága meghaladja az 5 kilométert. Legjelentősebb a 3,6 kilométer járat hosszúságú és 204 méter függőleges kiterjedésű Alba Régia barlang, amely Fejér megyében Isztimér határában nyílik. Jelenleg 2 bejárata van, így egyaránt alkalmassá teszi könnyű és nagyobb nehézségi fokú barlangtúrák lebonyolítására a nagy mélységű és szerteágazó járathálózat mentén. A csoport által feltárt 5 barlangot méretei és formakincse alapján a szakhatóságok fokozottan védett, országos jelentőségű természeti értékké nyilvánították. A barlangkutató csoport jelenlegi vezetője több évtizede, Szolga Ferenc számára a természet szeretete olyan elkötelezettséggel jár, amely már nem csupán a barlangkutatást jelenti, hanem egyfajta életmódot és elhivatottságot is. Ezért Kincsesbánya község önkormányzata képviselőtestülete a 138/2016 7. hó 18 határozatával Szolga Ferenc úrnak a barlangkutatás terén elért kiemelkedő munkássága elismeréseként Kincsesbánya díszpolgára címet adományozza.